Sziasztok! Üdv újra a csatornán! A mai videóban lottónyertesekről lesz szó. Azokról az emberekről, akik egyik pillanatról a másikra mesés vagyonra tettek szert. De vajon mit kezdtek a pénzzel? Volt, aki szó szerint a csatornában kötött ki, és volt, aki okosabban döntött, és ma is élvezi a nyereményét. Ha kíváncsi vagy, kinek sikerült és kinek nem, akkor nézd végig a videót. Jack Whittaker története talán az egyik leghíresebb példa arra, miként torkolhat egy lottónyeremény tragédiába. A nyugat-virginiai üzletember már a nyeremény előtt is sikeres volt, építőipari vállalkozása szépen jövedelmezett. Aztán a 2000-es évek elején megütötte a Powerball lottó főnyereményét, vagyis a $314 millió, ami akkoriban az Egyesült Államok legnagyobb, egy személy által elnyert lottónyereménye volt. Whittaker az egyösszegű kifizetést választotta, ami adózás után nagyjából $114 millió készpénzt jelentett. Kezdetben úgy tűnt, Whittaker okosan bánik a pénzzel. Jelentős összegeket adományozott templomoknak, jótékonysági szervezeteknek, alapított egy alapítványt a rászorulók megsegítésére, sőt annak a pénztáros nőnek is vett egy házat, aki kiszolgálta, amikor megvásárolta a nyertes szelvényt. Hamarosan azonban sötétebb fordulatot vett az élete. Rendszeresen hordott magánál nagy összegű készpénzt. Egy alkalommal például $500 millió loptak el az autójából, miközben egy striptease bárban szórakozott. Többször letartóztatták ittas vezetésért, és az emberek folyamatosan zaklatták, pénzt kérve tőle. Ám a pénz okozta problémák eltörpültek a személyes tragédiák mellett. A nyeremény után néhány évvel Whittaker 17 éves unokája, akit elhalmozott pénzzel és ajándékokkal, kábítószer túladagolás következtében meghalt. Később unokája édesanyja, Whittaker lánya is elhunyt, feltehetően kábítószer túladagolás miatt. Whittaker felesége elvált tőle, és az építőipari vállalkozása is tönkrement. A férfi később azt nyilatkozta, bár csak összetépte volna a nyertes szelvényt. A 2000-es évek végére Whittaker állítása szerint gyakorlatilag teljesen elvesztette a vagyonát. Évit mondjuk csak a keresztnevéről ismerjük, de a története annál érdekesebb. Ez a magyar asszony a 90-es években nyert közel 740 millió forintot a lottón, ami akkoriban elképzelhetetlenül nagy összegnek számított hazánkban. A hölgy a nyeremény után is 2 lábbal a földön maradt, és bölcs döntéseket hozott. Először is nem verte nagy dobra a nyereményt, csak a szűk családi körrel osztotta meg. A diszkréció sokak szerint az első és legfontosabb szabály a lottónyertesek számára. Évi nem költözött el azonnal korábbi, szerény otthonából, nem vásárolt feltűnő luxuscikkeket, és nem változtatott drasztikusan életmódján. Ehelyett szakértők segítségét kérte pénze befektetéséhez, és fokozatosan, átgondoltan kezdett új életet. Ingatlanokba fektetett, amelyeket kiadott, ezzel folyamatos bevételi forrást biztosított magának. Később egy kisebb vállalkozást indított, amely idővel nyereségessé vált. Csak évekkel a nyeremény után vett magának egy szép, de nem kirívóan fényűző házat, és egy megbízható autót. Amiben Évi története különösen példaértékű az, hogy a hirtelen jött gazdagság ellenére megőrizte régi barátait, és visszautasította a hirtelen felbukkanó új ismerősök közeledését. Soha nem beszélt nyilvánosan a nyereményéről, és kerülte a média figyelmet. Egy névtelen interjúban évekkel később elmondta, hogy a nyeremény legnagyobb előnye számára nem a luxus, hanem a biztonság érzése volt. Tudta, hogy családjának nem kell anyagi gondoktól tartania. Ma Évi még mindig vagyonos, kiegyensúlyozott életet él, és alkalmanként jótékonysági célokra adományoz, de ezt is a háttérben maradva teszi. Michael Carroll, a brit lottómilliómos története egyszerre szórakoztató és elrettentő példa. A fiatal kukásautósofőr mindössze 19 éves volt, amikor a 2000-es évek elején megnyerte a brit nemzeti lottó 9.700.000 jackpotját. Carroll a győzelem idején elektronikus nyomkövetőt viselt korábbi bűncselekményei miatt, és ez előrevetítette a problémákat. Nyereménye után Carroll a sajtóban csak az antiszociális milliómos becenevet kapta, mivel szinte azonnal elkezdte szórni a pénzt. Vásárolt egy hatalmas vidéki házat, amit hamar rommá tett az általa rendezett vadpartik sorozata. Az ingatlant terepjáróival tönkretett kerttel, törött ablakokkal és szeméthegyekkel csúfította el.
Carroll milliókat költött luxusautókra, amelyeket gyakran összetört, kábítószerre, alkoholra és prostituáltakra. Híres volt az aranykarkötőiről és nyakláncairól, amelyeken saját neve díszelgett. Több mint 40 autót vásárolt, közülük sok sportautó volt. Speciális sárpályát épített a kertjében, ahol barátaival száguldozott az autókkal. Nem hallgatott a pénzügyi tanácsadókra, és rendszeresen nagy összegeket tett fel a lóversenyeken. A pénz és a hirtelen jött hírnév családi problémákat is hozott. Felesége elhagyta, és számos alkalommal került összetűzésbe a törvénnyel. Csupán 8 évvel a lottónyeremény után Carroll teljesen elveszítette 9.700.000 fontját, és visszatért régi kukás autósofőri munkájához. Saját bevallása szerint 10-ből 9 napot teljesen betépve töltött, és úgy becsüli, hogy körülbelül 2 millió fontot költött kokainra. A médiafigyelem elültével Carroll megpróbálta újraépíteni az életét. Ma már azt nyilatkozza, hogy sokkal boldogabb, mint milliómos korában volt, és nem bánja, hogy elköltötte a pénzt, mert legalább átélhette, milyen a gazdagok élete. Colin és Christine Weir története viszont igazán pozitív példa arra, hogyan lehet okosan kezelni egy hatalmas nyereményt. A skót házaspár a 2000-es évek elején 161 millió fontot nyert az Euromillions lottón, ami a brit lottó történelem egyik legnagyobb nyereménye volt. Colin korábban televíziós kamerákkal dolgozott, Christine pedig pszichiátriai nővér volt, mindketten szerény fizetésből éltek. A nyeremény után a házaspár nem veszítette el a fejét. Első lépésként pénzügyi tanácsadókat fogadtak, és létrehoztak egy jótékonysági alapítványt, a Weir Charitable Trustot, amelyen keresztül különböző Skóciában megvalósuló projekteket támogattak. Különösen a sportban tehetséges fiatalokat támogatták. Bár vásároltak maguknak egy szép birtokot és néhány luxusautót, költéseik messze nem voltak extravagánsak vagyonukhoz képest. A pár támogatta a skót függetlenségi törekvéseket is, a skót nemzeti pártnak és a függetlenségi kampánynak 2 millió fontot adományoztak. Segítettek barátaiknak is. Egy baráti házaspárnak házat vettek, egy másik barátjukat pedig külföldi nyaralásra küldték. Finanszírozták egy fiatal, tehetséges teniszező, Ross Wilson edzéseit és versenyeit, aki később paralimpikon lett. Megvásároltak és felújítottak egy leromlott állapotú kastélyt is, a Frognall House-t. A házaspár 2019-ben elvált, de békésen rendezték vagyoni ügyeiket. Colin sajnos nem sokkal később elhunyt, de Christine továbbra is aktívan részt vesz jótékonysági munkában. A Weir házaspár példája mutatja, hogy megfelelő tervezéssel és józan gondolkodással a lottónyeremény valóban pozitív változást hozhat mind a nyertesek, mind a környezetük életébe. Ha tetszenek az ilyen típusú videók, mindenképpen nézz körül a csatornámon, ahol számtalan hasonló tartalom vár rád. Nézz körül nyugodtan, nem hajt a tatár. Abraham Shakespeare története az egyik legmegrázóbb a lottómilliómosok közül. A floridai férfi a 2000-es évek közepén nyerte meg a $30 millió jackpotot a floridai lottón. Shakespeare, aki addig kétkezi munkásként dolgozott, alig tudott írni-olvasni, és nem volt felkészülve arra a figyelemre és felelősségre, amely a hirtelen jött gazdagsággal járt. Miután megkapta a nyereményt, hirtelen rengeteg új barát és rokon jelent meg az életében, akik mind pénzt kértek tőle. Shakespeare jószívű ember volt és nehezen tudott nemet mondani. Becslések szerint közel $1 millió osztott szét barátok, családtagok és ismeretlenek között. Egy évvel a nyeremény után találkozott Doris Donegan Didi Moore-ral, aki felajánlotta, hogy segít a pénze kezelésében és megvédi őt a kéregetőktől. Moore meggyőzte Shakespeare-t, hogy utalja át a pénzét az általa létrehozott cég számláira, majd fokozatosan átvette az irányítást a férfi vagyona felett. Shakespeare egyre inkább elszigetelődött, barátai és családja hónapokig nem látták. A 2000-es évek végén hivatalosan is eltűntnek nyilvánították, majd néhány hónap múlva a holttestét megtalálták Moore hátsó udvarában, sekélyen eltemetve. A nyomozás során kiderült, hogy Moore lőtte le Shakespeare-t, majd megpróbálta eltussolni a gyilkosságot. Többek között hamis SMS-eket küldött a férfi telefonjáról családtagjainak, hogy úgy tűnjön, még életben van. Moore-t elsőfokú gyilkosságért életfogytiglani börtönbüntetésre ítélték, fellebbezési lehetőség nélkül. Shakespeare esete tragikus példája annak, hogy a hirtelen jött gazdagság milyen veszélyes lehet, ha az ember nem tudja, kiben bízhat. Tragédiája rávilágít a lottónyertesek különleges sebezhetőségére, és arra, milyen fontos lenne számukra a megfelelő védelem és tanácsadás.
Brad Duke története az egyik legpozitívabb példa arra, hogyan lehet intelligensen kezelni egy óriási lottónyereményt. A fitness központban dolgozó férfi a 2000-es évek közepén nyerte meg a Powerball nevű lottó $220 millió jackpotját, ami adózás után körülbelül $85 millió jelentett számára. Duke az első pillanattól kezdve tudatosan állt a nyereményhez. Amikor megtudta, hogy nyert, nem dobta fel a kalapját, és nem vágott bele őrült költekezésbe. Ehelyett kidolgozott egy részletes pénzügyi tervet. Először is titokban tartotta a nyereményét, amennyire csak tudta. Ezt követően egy pénzügyi tanácsadói csapatot állított össze, amelybe befektetési szakembereket, adószakértőket és ügyvédeket vont be. Duke meglepő célt tűzött ki maga elé. Azt szerette volna, ha nyereménye $1 milliárd nő. E célból vagyonának jelentős részét különböző befektetésekbe helyezte. Részvényekbe, kötvényekbe, az olaj- és gázszektorba, valamint ingatlanokba fektetett. A férfi szerény maradt, nem változtatott drasztikusan életmódján. Továbbra is ugyanabban a házban élt, fel is újítatta, és a munkával sem hagyott fel, csak kevesebb órát dolgozott. Megengedett magának néhány luxust. Vett egy használt Volkswagen Jettát, egy új kerékpárt és tett néhány utazást. Vagyonának csupán egy kis részét költötte el személyes célokra. Ezek közé tartozott egy alapítvány is, amelyet a társadalom szolgálatára hozott létre. Duke befektetései évek alatt jelentősen megtérültek, ám azt, hogy elérte az $1 milliárd célt, nem tudni pontosan, mivel kerüli a nyilvánosságot. Ami azonban biztos, elkerülte a legtöbb lottónyertes tragikus sorsát, és okosan használta fel a hirtelen jött gazdagságot. Stratégiája és önfegyelme példaértékű lehet minden jövőbeni lottónyertes számára. Louise White, a Rhode Islandi nagymama története különösen szívmelengető példája annak, hogy az idősebb korosztály gyakran bölcsebben kezeli a hirtelen jött vagyont. White a 2000-es évek elején 81 éves korában nyerte meg a Powerball lottó $336 400 000 jackpotját, amelyből adózás után körülbelül $210 millió maradt. A nyertes szelvényt egy egyszerű útba eső élelmiszerboltban vásárolta, miután elment fagylaltot venni. Amikor rájött, hogy nyert, a szelvényt nem bízta senkire, hanem a Bibliájába rejtette, majd egy biztonságos helyre tette. Ez már előrevetítette White megfontolt hozzáállását. Ahelyett, hogy azonnal jelentkezett volna a nyereményért, családjával együtt pénzügyi tanácsadókat és ügyvédeket fogadott, hogy segítsenek neki a legjobb döntést meghozni. Létrehoztak egy vagyonkezelői alapot, amelyet humorosan a fagylalt vásárlásra utalva Rainbow Sherbet Trust néven jegyeztek be. Az alapcélja az volt, hogy a nyeremény több generáción át a család javát szolgálhassa. White a nyeremény után is ugyanabban a szerény házban maradt, ahol évtizedek óta élt, és továbbra is visszafogott életmódot folytatott. Annak ellenére, hogy multimilliómos lett, megtartotta régi szokásait, és nem engedte, hogy a pénz megváltoztassa őt vagy a családi viszonyokat. Támogatta gyermekeit és unokáit, de mindezt átgondolt, jól felépített módon tette, hogy biztosítsa a pénz felelős felhasználását. Bár White kerülte a nyilvánosságot, és keveset lehet tudni a konkrét pénzügyi döntéseiről, a szakértők szerint ez a fajta diszkréció és megfontoltság nagyban hozzájárulhatott ahhoz, hogy elkerülte a lottónyertesek gyakori csapdáit. Története példa arra, hogy az érettség és élettapasztalat gyakran jobb felkészültséget biztosít a hirtelen jött vagyon kezelésére, mint a fiatalos lendület. Mielőtt folytatnánk, számomra majdnem ugyanennyire meglepő tény, hogy a videó nézők több mint 90%-a nem iratkozott fel a csatornára. Szóval, ha érdekelnek az ilyen típusú videók, kérlek iratkozzatok fel, ezzel is támogatva a munkámat, hogy minél több és minél érdekesebb videókat tudjak készíteni nektek. Szóval nyomj rá a feliratkozás gombra. Mavis Wancik esete érdekes példája annak, hogyan lehet józanul kezelni egy gigantikus nyereményt. A Massachusetts-i nő a 2000-es évek közepén a Powerball $758,7 millió jackpotját nyerte meg, ami a lottó történelem egyik legnagyobb egyszemélyes nyereménye volt. Wancik 53 éves volt a nyeremény idején, és 32 éve dolgozott egy egészségügyi központban adminisztratív dolgozóként. Amikor megtudta, hogy nyert, az első reakciója az volt, hogy sokkot kapott. Nem várta meg a sajtótájékoztatót, hanem azonnal felhívta a munkahelyét és közölte, hogy soha többé nem megy vissza dolgozni. Ez az azonnali döntés némileg kockázatos volt, hiszen szakértők szerint a lottónyerteseknek célszerű kerülni a hirtelen, nagy életmódbeli változásokat.
A nő az egyösszegű kifizetést választotta, ami adózás után körülbelül 336 millió dollárt jelentett. A nyeremény bejelentése után Vancic azonnal a média és a közvélemény figyelmének középpontjába került, ami újabb kockázatot jelentett. A rendőrségnek külön járőröket kellett kirendelnie a házához, hogy távol tartsák a hívatlan látogatókat. Vancic, bár nyilvánosan bejelentette a nyereményt, ezt követően gyorsan visszahúzódott, és azóta nagyon keveset lehet tudni arról, hogyan kezelte a vagyonát. Pénzügyi szakértők szerint ez a diszkréció bölcs döntés volt a részéről. Nem ismert, hogy létrehozott-e jótékonysági alapítványt, vagy tette jelentősebb adományokat, ahogyan sok más, nagy nyereményt elnyerő személy. Ami biztos. A nyeremény után sikerült elkerülnie a botrányokat, és a nyilvánosság figyelme is hamar másfelé fordult. Vancic esete tipikus példa arra, amit egy átlagos lottónyertesnél látunk. Nem az extrém költekezés, vagy a kiemelkedően bölcs befektetések jellemzik, hanem a viszonylagos visszavonultság és a magánélet védelme. Lara és Roger Griffiths története talán az egyik legtanulságosabb arra, hogy a pénz önmagában nem garantálja a boldogságot. A brit házaspár a 2000-es évek közepén nyerte meg a Nemzeti Lottó 1.800.000 fontos jackpotját. A nyeremény előtt Lara kozmetikusként, Roger pedig IT szakemberként dolgozott, és átlagos középosztálybeli életet éltek. A jackpot megnyerése után úgy döntöttek, hogy megvalósítják álmaikat. Vásároltak egy 670.000 fontos luxusvillát, egy Porsche sportautót és egy Lexus terepjárót. Roger, aki mindig is rockstar szeretett volna lenni, 25.000 fontot költött egy régi mini felújítására, és egy sor luxus nyaralásra utaztak, többek között Dubaiba, New Yorkba és Monacóba. Lara designer ruhákat és táskákat vásárolt, és gyakran jártak exkluzív éttermekbe. Roger otthagyta az IT munkáját, és úgy döntött, hogy zenei karriert épít. Pénzt fektetett egy rockzenekarba, de a projekt nem hozott sikert. Lara egy szépségszalont nyitott, amely szintén nem bizonyult sikeresnek. A kezdeti luxus élet után a dolgok kezdtek rosszra fordulni. A válság idején ingatlanjuk értéke jelentősen csökkent, befektetéseik pedig nem hozták a várt eredményeket. A pénzügyi stressz hatással volt a kapcsolatukra is. 6 évvel a nyeremény után házuk kigyulladt, biztosításuk pedig éppen akkor járt le. Ez volt az utolsó csepp a pohárban. Roger elhagyta Larát, és a házasságuk véget ért. Mire elváltak, gyakorlatilag a teljes nyereményt elköltötték. A Griffiths pár esete intő példa arra, hogy a hirtelen jött gazdagság kezeléséhez nem csupán józan pénzügyi tervezés szükséges, hanem érzelmi érettség és önfegyelem is. Történetük azt mutatja, hogy a vagyon gyors elköltése és a túlzott életmódváltoztatás gyakran vezet boldogtalansághoz, míg a megfontolt, hosszú távú tervezés és a mértékletesség jobban szolgálja a nyertesek érdekeit. Ha tetszenek a videók és szeretnél hozzájárulni ahhoz, hogy még több ilyen videó készüljön, akkor a köszönet gombbal megteheted. Nem kötelező persze, de minden egyes támogatás nagyon jól jön, és tényleg sokat jelent nekem. És már az is rengeteget számít, ha megnézed a videót, dobsz egy lájkot, vagy csak írsz egy kommentet. Köszönöm előre is. Ez volt a mai videó a lottónyertesekről. Remélem tanulságos volt, és elgondolkodtál azon, hogy te vajon mit csinálnál egy nagy nyereménnyel. Ha tetszett a videó, nyomd meg a feliratkozás gombot, hogy ne maradj le a következő izgalmas tartalmakról. Írd meg a kommentekben, hogy te mire költenéd a nyereményed, ha megütnéd a főnyereményt. Köszi, hogy velem tartottál, találkozunk a következő részben.